Jó estét kívánok, a híradót látják itt a Moson-Magyaróvári Városi Televízióban 2015. december 1-én, kedden este 7 órakor. Főbb híreink először röviden. Újabb mérföldkő, ismét látványos elem épül a sportcsarnokon. Új tulajdonos, megmarad a sziget közé friss víz. Főként adózási kérdések, tárgyaltak a testületek Dunakilitin és Rajkán. Folyamatosan dolgoznak a kivitelezők a sportcsarnokon, ma egy újabb fázisához érkeztek a munkálatok. Az éjszaka szállították ugyanis az építkezés helyszínére a 33 méter hosszú gerendákat. Speciális járműveken hozták éjszaka ezeket a gerendákat. A 33 méter hosszú betonelemek szállításához külön útvonal engedély kellett. Néhol még a táblákat is ki kellett szedni. Reggel pedig már taruk emelték a helyükre. Ebben még a viharos szél sem akadályozta meg a kivitelezőket. Nagy örömmel mondhatom, hogy sikerült komoly új támogatókat megszólítanunk. Nagyon jól halad a TAO pénzek összegyűjtése. Természetesen a továbbra is várjuk akár az 50 ezer forintos felajánlásokat is. Annyira látványos az építkezés, hogy a közeli majoroki óvoda kisközépsősei gyakran kisétálnak a Lajta partjára. Természetesen csak az aktuális foglalkozást követően. Azt is tudják, hogy mi épül itt. Sportcsarnok! Az óvodásokhoz hasonlóan érdemes néha ellátogatni az épülő sportcsarnokhoz, még akkor is, ha nem mindig ilyen látványos a munka, mint most. A tejű nagyon magasra emeli a betontajabot. Az építkezés tehát folyamatosan zajlik, az időjárás ugyanaz ősszel nem volt kegyes a kivitelezőkhöz, de jelentősebb csúszás nélkül, mondhatjuk, nő ki a földből a sportcsarnok. Továbbra is várják a cégek társasági adó felajánlásait. Bármekkora összeggel lehet így módon támogatni a városi sportéletet. Tegnap délután zárt ajtók mögött döntött a képviselő testület a Panta Aqua ZRT eladásáról. A megegyezés feltétele volt, hogy az eddigi munkahelyeket megtartsák, az évek alatt kialakított brand pedig megmaradjon. A következő 3 évben a befektető 90 millió forintot fizet vissza 113 millió forintos tartozásából az önkormányzatnak. Átruházta a csődeljárás alatt álló Panta Aqua ZRT részvényeit a befektetőre Moson-Magyaróvárváros önkormányzata. A megegyezés értelmében a vevő ezzel vállalta, hogy tovább működteti a vállalatot, a jövőbeni fejlesztés mellett, valamint megtartva az eddigi munkahelyeket. A részvények átruházása mindösszesen 100 ezer forint, tehát egy névleges összeg fejében történik, elismerve azt, hogy a cég működése az önkormányzati tulajdonlás alatt ellehetetlenült, ugye ezt nyilván jól mutatja maga a csődeljárás is. Nem állt rendelkezésre ugyanis olyan önkormányzati jellegű forrás, amellyel a cég tőkeigényét biztosítani lehetne, hangsúlyozta a városvezető. Külső banki forrás sem volt, hiszen az efféle hitelezés a kormány engedélyéhez kötött. A kormánynak pedig feltétele lenne, hogy a cég saját erőből fizesse a törlesztést, erre azonban nincs lehetőség. A szerződéseinket olyan módon dolgoztuk át, hogy az a nemzeti vagyonról szóló jogszabálynak, önkormányzati törvénynek, közműtörvénynek megfelelő legyen. Bízunk a hosszú távú együttműködésbe, ez mind a két félnek érdeke. Az önkormányzatoknak, és itt most a kisebb önkormányzatokról is beszélek, nyilvánvaló. Működésének kezdetén a térség jó hírének terjedését, valamint a gazdasági növekedést tűzte ki célul a palackozó cég. A nehézségek ellenére mintegy háromszoros növekedés produkált mindez idáig a Panta Aqua. Számítások szerint a vállalkozásba befektetett pénz a következő 8-10 évben megtérül, hívta fel a figyelmet a Panta Aqua ZRT vezérigazgatója. Mindenképpen azt szerettük volna, hogy az a tőke, amit beleraktunk, ez akár kapcsolatokba, akár belerakott az önkormányzat pénzként, vagy belerakott az Aqua Kft-nél pénzként, ezek térüljenek meg. Jelenleg 255 millió forintos tartozása van a cégnek, és 20 milliós vesztesége van havonta. A szerződésben foglaltak szerint azonban az első 3 évben 90 millió forintot fizet a befektető Panta Invest Kft. Az önkormányzatnak. Leitner László kiemelte, a lakosság nem fogja megérezni az eladott vízmennyiséget, hiszen annak az ivóvíznek az egyharmadát palackozzák, amelyet az elmúlt években a csőtörésekből és a hálózati veszteségekből megtakarított a cég. A régi brand megmarad, így az önkormányzatok befektetése így módon megtérülhet a közeljövőben. Nagyon-nagyon sok munka áll előttünk, nagyon szeretnénk komoly eredményeket elérni a külföldi piacokon. Ennek vetettük, hogy ennek köszönhető az előző díjak megnyerése is, tehát mi már akkor kifele kacsingattunk ebbe a világba.
Külföldi befektetők is érdeklődtek a Pantalkva ZRT megvásárlása iránt, ám a tulajdonosok magyar kézben akarták tartani a vállalatot. A szerződés meghatározza, hogy a Fekete-erdei telephely mely részét használhatja a Pantalkva ZRT. Az Aqua Szolgáltató Kft. Kezében marad a kutak üzemeltetése, a Pantalkva pedig kizárólagos használati jogot élvez a Bartók Béla úti palackmosó üzem felett. Ezek a jogok csak addig illetik meg a palackozó vállalatot, amíg a Szigetközi Frissvíz szerepel a termékpalettáján. Több a jövőt érintő fontos kérdésről is döntöttek Dunakilitén a legutóbbi testületi ülésen. Nem változik például az iparűzési adó, de egységes idegenforgalmi adót vezetnek be. További részletekről a polgármestert Kovács Andor Tamásnét kérdezzük telefonon. A Dunakilitén képviselőtestület november 25-i ülésén 16 napi rendi pontot tárgyalt, döntött út, illetve telek kialakításhoz szükséges területvásárlásról, a 2016. évi munkaterv és belső ellenőrzési terv elfogadásáról, a szociális tízifa rendelet megalkotásáról. Ez utóbbira december 11-ig lehet benyújtani pályázatot az önkormányzathoz. Elfogadta a testület az adózásról szóló beszámolót és az adórendelet módosítását. Nem változik az iparizési adó mértéke, az idegenforgalmi adó viszont egységessé válik minden szálláshelyen. Megalkotta a közösségi ház és a könyvtár új szervezeti és működési szabályzatát. Megállapította két dunakiliti kiadvány, a 850 éves kötet és a dunakiliti veteránokról szóló könyv szerkesztői díját. Tervek megrendeléséről is döntöttünk a kiserdei óvoda, bölcsődei férőhelyjel való bővítéséhez, mert pályázati anyag összeállítását tervezi az önkormányzat. Zárt ülésen tárgyaltuk meg a burza ösztöndíj keretében nyújtandó támogatásokat. Testületi ülés volt Rajkán is, itt az adózással kapcsolatos kérdésekre koncentráltak leginkább a képviselők. Részletek Kis Vince polgármestertől. Önkormányzatunk legutolsó testületi ülésének legtöbb napirendi pontja a helyi adórendelet áttekintése volt. A képviselőtestület a pénzügyi bizottság javaslatára mind az adónemeket, mind az adó mértékeket helybehagyta, nem változtat rajta, mert az évek óta kialakult szemléletünk alapján egy stabil, kiszámítható adórendszer van településünkön, és ezen nem szeretnénk változtatni. Egyúttal a jelenlegi adók mértékén keresztül befolyó összegek megalapozzák a település biztonságos üzemeltetését, és némi fejlesztése és lehetőséget biztosítanak. Ezen kívül foglalkozott még testületünk, megnyújtottak egy ingatlan kiegészítéséhez a kérelmet, a telek hányadott az önkormányzatunk a helybeszokásos módon, a rendezési tervnek megfelelően az ingatlanhoz csatolja, és így a településkép kialakítása érdekében a rendezési terv elve létrejöhet az alapján. Ahogy arról már a tegnapi híradónkban is beszámoltunk, november 30-án és december 1-én tartották a városi véradást. Ezúttal nem a Városközponti Kulturális Központban, hanem a Mosoni Fehérló Közösségi Házban várták a véradókat. Tegnap 235, míg ma 62 befejezett véradás volt Moson-Magyaróváron. Jóval az országos átlag felett nyújtották karjukat segítségre a városban ezúttal is. Igaz, a tavalyi 300-as létszámhoz képest ez néhány fővel alacsonyabb. Aggodalomra azonban semmi ok. Nem a véradói hajlandóság csökkent, hanem négy új helyszínt vontak be a területi véradó mozgalomba a Magyar Vöröskereszt Moson-Magyaróvári területi szervezetének aktivistái. Az első helyszínes vállalatoknál tartott véradó eseményeken a véradó közel fele első véradó volt, és hát nagy valószínűséggel ők ezt ki is nyilvánították ott a helyszínen, hogy ők a jövőben csak ott szeretnének adni. Tehát nagyon reméljük, hogy ezek az új helyszínek nem lesznek negatív hatással a meglévő véradó eseményekre, hanem inkább véradókat nyerünk. A vállalatoknál 50-en, 60-an, sőt a nagyobb cégeknél akár 70-en, 80-an is nyújtották karjukat egy-egy alkalommal. Ez mindenképp pozitív, míg a városi véradásokon esetleg csökken is a létszám. Véradóbarát munkahely lett viszont a katasztrófavédelmi kirendeltség. A Moson-Magyaróvári tűzoltóságon 2007 óta szerveznek véradásokat, ezt ismerte most el a Magyar Vöröskereszt. Az elmúlt években egyre népszerűbb lett ez a véradás, évről évre egyre bővült a segítséget nyújtók köre a kirendeltségen. A véradás egy szűrővizsgálat is. Egyrészt a férfiak évente akár 4, míg a nők 3 alkalommal találkoznak orvossal.
a levetvért pedig bevizsgálják. Így a laboratóriumban kimutatható a HIV, a hepatitis B, a hepatitis C és a szifilisz fertőzöttség is. Ilyen esetekben viszont egy kontrollvizsgálatra hívják be az érintettet, a vért pedig nem használják fel. Kedves nézőink, a híradót látták itt a Mosonmagyaróvári Városi Televízióban. Most heti hírösszefoglalónkat a napról naprát nézhetik meg. Friss hírekkel holnap este is a szokott időben, azaz 19 órakor várjuk Önöket. Viszontlátásra!